Köszöntöm nézőinket, Önök a Szentendre Ma hírmagazinunkat látják. Elsőként nézzük mai adásunk tartalmát röviden. Rendkívüli testületi ülés. A helyi építési szabályzat véleményezésre bocsátásáról tárgyaltak. Megré felügyelő. A népszerű színész Rowan Atkinson Szentendrén forgatott. Barcsai nap. Alkotónap a festőről elnevezett iskolában. Rendkívüli ülést tartott Szentendre város képviselőtestülete január 26-án, amikor a helyi építési szabályzat véleményezésre bocsájtásáról és két sürgősségi indítványról tárgyaltak és szavaztak a városvezetők. A sürgősségi indítványok ismertetésével kezdődött a rendkívüli ülés, amikor a belterületi úthálózat fejlesztésével kapcsolatos pályázathoz a helyrajzi számok pontosítását, valamint a Dunavértes közte társulás által Szentendrére tervezett létesítmény megépítéséhez a tulajdonosi hozzájárulást tárgyalták a városvezetés részéről. A képviselők ezt követően rátértek a helyi építési szabályzatra, aminek véleményezése az ülést követően elkezdődött, amivel kapcsolatban több ellentmondásra is felhívták a képviselők a készítők figyelmét. Elsőként a polgármester ismertette a napirendet, ami után többen is szót kértek, hogy feltegyék kérdéseiket, elmondják véleményüket a szabályzattal kapcsolatban. Én azt szeretném, hogyha városrészenként az adott városrészt érintő változások bemutatásával tartanánk lakossági formát. Úgy gondolom, hogy a jelenlegi városvezetésnek gyenge pontja a tájékoztatás, ez most már nagyon-nagyon sok esetben beigazolódott, szinte minden testületülésen el kell mondani, hogy jobb tájékoztatást szeretnének a lakosok, úgyhogy fel kéne végre nőni ehhez a feladathoz, és egy rövid bemutató anyag után kimondottan az adott városrésznek a változtatási dolgait kellene ott megbeszélni a lakosokkal, és ez a 30 napot én megmondom őszintén, hogy erre nagyon kevésnek tartom, tehát az én javaslatom az minimum 90 nap erre a egyrészt tájékoztatásra, másrészt pedig a partnerségi véleményezésre. Pár dolog megütötte a fülemet, itt a tervezőasszony, amit elmondott, ugye a honlapon megjelenő formában, illetve a helyben szokásos módon. Ez azt jelenti, hogy ez a példány, ami most előttünk van véleményezésre, ez ebben a formában, ugye el kell döntenünk, hogy alkalmas a megjelenítésre, tehát ebben a formában fog felkerülni a honlapra, és ebben a formában lesz elérhető a szentendrei polgárok számára. A helyben szokásos módon pedig azt jelenti, hogy a SZEVI-ben meg fog jelenni egy apró hirdetés méretű közlemény, hogy ezen az URL-en letölthető ez az anyag, és megtekinthető véleményezés céljában. Ha így van, akkor egy pár dolgot elmondanék, ha nem így van, akkor is. Tehát én azt mondom, hogy ez az anyag valóban ebben a formában kerül föl, akkor az anyag tartalma, meg az abban leírt szakmai dolgok valószínűleg jók, de ez számomra olyan, mintha nem is tudom, egy töltött káposzta receptét egy mikrobiológus írná le. Tehát egy laikus számára lehet, hogy jó, de értelmezhetetlen. A kommunikáció, a lakossági fórumok megtartása a közérthető, mindenkinek elérhető szentendrei építési szabályzat volt az elsődleges minden képviselőnél, szem előtt tartva azoknak az életét, életminőségét, akik már a városban élnek. A Szegedi István mellettem az alaki hibákról beszélt, én egy kicsit a tartalmi hibáiról szeretnék beszélni, mindezt úgy egyébként, hogy ugye 5 percünk van egy-egy hozzászólásra, szuper úgy beszélgetni arról, hogy utána nyilván választ már nem fogunk kapni, és egy gyors zárójel, a bizottsági ülésnek semmi értelme nincsen. Tehát ezt a anyagot az előző egy órában gyakorlatilag 0%-nyi hatékonysággal lehet átbeszélni. Ugye miről van szó, milyen problémákkal küzd Szentendre? Egyrészt rossz elmaradott infrastruktúrával bír a város. Nagyon jól tudjuk, hogy ha egy nagyobb eső esik, akkor egyszerűen nem bírja elvezetni a csatornarendszer, nem kell ezt hosszan mondanom, a saját kátyúinkkal nem bírunk. Tehát egyrészt van egy olyan folyamat, ami a 90-es években elindult, most egy 27-28 ezeres városról beszélünk, ami nyáron simán fölmegy 35 ezerre. Ha ezeket a folyamatokat, amik
amik most is a szemünk előtt zajlanak, nem állítjuk meg, akkor egy 40-50 év távlatában Szentendre egy ilyen érd típusú szétfolyó várossá válik, Kőhegytől kezdve mindenhol fölkuszik, és újabb területek kerülnek, gyakorlatilag lakott tehát a területek kerülnek beépítésre. Ezt a folyamatot meg kell állítani, és ebben egy nagyon fontos rész az, hogy egyébként a HÉSZ-ben hogy szabályozzuk. Lényegében négy ilyen probléma van. Egyrészt ugye belterületbe vonás 2013 óta nincs, ez jó. Kettő. Ismerjük azt a gyakorlatot, hogy nagyméretű telkeket kettő-három felé vesznek, ott fölépítenek újabb lakásokat, társasházakat építenek, három. Ugyanezeknél a házaknál adott esetben második emeletet húznak rá föl, és így növekszik a város lakossága. Négy. Radnóti utca az például tipikusan ilyen beruházás. A város intézménybe kívánta, a baptistáknak kellett volna ott óvodát létrehozni, ők ezt nem tették meg. Majd a város úgy döntött, hogy átminősíti lakóvezetté, és eladta. Sőt, a polgármester úr a december 8-ai közmeghallgatáson konkrétan bevallott, hogy ez kell annak érdekében, hogy a városnak legyen pénze. Tehát ezeket a folyamatokat kell megállítani, és ezeket a folyamatokat kell a HÉSZ-ben kezelni. Röviden reagálnék néhány felvetésre, ami elhangzott. Tehát egy laikusok számára is értelmezhető formában itt szegedi képviselő úr utalt azokra a füzetekre, ami megjelent városfejlesztés, illetve közösségi együttélés témákban. Ha nem is ilyen füzet formájában, de mindenképpen egy interneten hozzáférhető, és a lényeget laikus nyelven kiemelő anyagot fogunk készíteni akkorra, amikor a hivatalos véleményezés megkezdődik, ez körülbelül február 10-e körül várható. Annyit el kell mondani, hogy azért a szakszerű jogi szöveg az mindenképpen elkerülhetetlen, tehát ez olyan dolog, hogyha mondjuk két ember köt egymással egy mondjuk lakásadásvételi szerződést, akkor bár összefoglalhatja a lényeget, de abban minden szónak és minden betűnek jelentősége van, tehát nem lehet eltekinteni attól, hogy egy jogilag kodifikált szöveg az, ami mérvadó akár későbbi peres eljárások vagy bármilyen jogviták esetén. Holló István, a Jobbik önkormányzati képviselője hozzászólásában hangsúlyozta, hogy a cél az, hogy a jelenlegi városlakóknak legyen meg az építkezésre a lehetőség szabályzott keretek között. A testület döntése alapján Magyar Gyurit képviselő és a TESZ indítványait nem, míg a HÉSZ véleményezésének elindítását megszavazta a testület, így ebben minden szentendrei részt vehet és elmondhatja javaslatait a szentendrei építési szabályzattal kapcsolatban. Visszatért városunkba forgatni Rowan Atkinson. A népszerű színész tavaly forgatta Szentendrén a Megré felügyelőről szóló film első részét. Január 26-án a film folytatásához is városunk helyszíneit választották. A stáb igyekezett titokban tartani a részleteket. A napokban Szentendrén tartott tájékoztatójukra is csak a BBC stábját engedték be, így a népszerű színészt is csak egy-egy pillanatra láthatták a városlakók. A rövid éjszakai forgatás idejére az előkészületek már néhány nappal korábban elkezdődtek, és egy nappal később csak néhány díszlet emlékeztetett arra, hogy egy rövid időre városunkban nyomozott Megré felügyelő, azaz Rowan Atkinson. Több évtizedes hagyománya van a Szentendrei Barcsai Jenő Általános Iskolában a névadóról elnevezett napnak, amit január 27-én számos szentendrei és környékbeli művész bevonásával tartottak a diákoknak. 23. Barcsai nap 51 művész, szemtalan művészeti ágazat és irányzat, ami a Szentendrei Barcsai Jenő Általános Iskolában várta a diákokat január 27-én. Az évente visszatérő esemény fontos alkalom az iskola életében, amikor időről időre egy nagy alkotó közösségé alakul a közel 900 diákot oktató intézmény. Az iskolába érkező művészeket az igazgató dr. Bilonka Judit köszöntötte a nap indulásaként. Majd a szervező tanárok a művészeket a diák közösségekhez kísérték, ahol kezdetét vette az alkotó munka. 23 éves hagyománya van, ez a 23. év, amikor Barcsai napot rendezünk, és ez az iskolánk legnagyobb projektje.
A fiatalok ilyenkor milyen lehetőségeket kapnak a művészekkel és a művészetekkel való megismerkedésre? Azt gondolom, hogy elég gazdagon találkoznak ezeken a napokon mindenféle lehetőséggel. Újabban kidolgoztunk egy tematikát, első osztálytól 8-ig, hogy valami fajta belenövésbe belekerüljenek újabb dolgokba a gyerekek, és ebbe a tematikába hívjuk be a művészeket. Őket is megismertetjük a tematikával. Ez egy nagyon tág dolog. Csak egy példát mondanék, első osztályban például az emberi test a téma, ami azt jelenti, hogy lehet az egy nagy örömfestés nagy papíron, de lehet ujjalfestés, de lehet a testrészek vagy az egész test körberajzolása, vagy az emberkével való foglalkozás. Tehát ilyen módon ezek nagyon-nagyon tág témák, és ebbe várjuk a művészeket, mindenféle eszköz és anyag felvonul itt, és sokféle ember, iparművészektől kezdve képzőművészek, és olyan autodidakta művészek is, akik az életük része az alkotás, akinek az élete része az alkotás. Nagyon szeretik. Én vizuális kultúrát tanítok, és hát rajzórán kerül ez leginkább szóba. És azok a visszajelzések jönnek, hogy emlékeznek még a második osztályos kori Barcsai napra is, és hogy van, ami jobban megmarad, van, ami nem, de azt gondolom örömforrás nekik. Nagy izgalommal és lelkesedéssel készültek az iskola diákjai idén is a Barcsai napra, amikor olyan hatásokat, impulzusokat kaptak a művészektől, amik végig kísérik nem csak tanulmányaikat, de későbbi életüket is. Az elmúlt időszakban volt olyan diák, aki az alkotónapon szerzett benyomások hatására vált művésszé. Az iskola régi művésztanárai is visszalátogatnak időről időre a Barcsai nap rendezvényére. Nagyon régen nem voltam itt, ugye 1989 zártam, én addig tanítottam itt 8 évet, azóta én nem voltam itt ebben az épületben, nekem döbbenet az egészet látom, minden megújult, teljesen más épület, egy ütteslet, maga az úszod, ami itt mellette épült, egy új Szentendre jöttem haza, én 8 éve Visegrádon élek, tehát más, de mondom, hogy hazajöttem, és most ide újra élem azt, ami akkor ment, él az iskola, sok gyerek itt van, egy csoda volt ide járni, látom a Barcsai Galéria nyomait, amit még akkor létrehoztunk olyan sok évvel ezelőtt, öröm itt lenni. Mivel készül ma a fiataloknak? Egy életfa építményt szeretnék velük konstruálni, 17 gyermeket kapok, akinevel szeretnék egy olyan kis kazetta házat felépíteni, ami egy fa formát fog adni, mindenki egy dobozba a saját álmét, gyerekállamát, az ő otthonát, az ő jövőjének a házát beleépítheti, ezt összefogjuk egy fával, gyönyörű fával fog terebélyesedni, és ezen repülő madarak lesznek, mindenki neve ott lesz rajta az álomútjuk, és egy kis körbefutó, indaszerű lépcsősorral összeillesztjük. Tehát egy közösséget formálni úgy a 11 gyerekből, akik nem egy osztályba járnak, hogy ők úgy dolgoznak össze, hogy élet és a fa az egy egységet adjon. Közben miről esik majd szó alkotás közben? Hát magáról az életről, hogy kinek mi a sorsa, mik a nagy álmok, mit hoztak magukkal, mi az a csomag, amit ők a szülőktől kapnak, amit az osztályukban kapnak, a tanároktól, és ezt hova szeretnék ők továbbvinni, hogy milyen, van egy családképük, és a családképben ők mit szeretnének, és a hivatás, hogy mi az, amerről ők mennének tovább. Az élet, hogy erről fog szólni, hogy gyökere van, és lombosodik, és egyre szebb lesz, és ezt hozzáteszünk a kis sejtjét, maga kis házikóját, hogy azt hogy rendezi be. Önmagáról mesélem majd nekik, hogy a Barcsai iskolának a logója is az ön nevéhez fűződik. Hát ezt örömmel mondom, ha ez felmerül, nem igazán nem magamról szeretnék, hanem őrajuk vagyok kíváncsi, hogy ők mit mennek világ felé. A felmerülő kérdés, hogy én ezt hogy élem meg, én hogy életem, akkor nagy örömmel fogom megosztani, hogy igen, gyökerek nekem minden vannak. A tapasztalás, a megszokott formáktól való eltérés, a mozgás közben létrehozott alkotás is fontos szerepet kapott a Barcsai napon, amikor csoportokra lebontva ismerkedtek a szobrászat, festészet alapjaival a diákok. Mi egy nagyméretű absztrakt festményt fogunk létrehozni a tornateremben, a tornatanár segítségével, és mászóköteleken fognak lógni, himbálózni a gyerekek, és úgy festeni. Hány diák vesz majd részt ebben a produkcióban? Ezt én sem tudom pontosan, de azt hiszem, hogy körülbelül 12. Mivel fogja is inspirálni őket a festészetre, vagy mi az, amit egy kicsit mesél majd nekik közben? Hát mesélek az amerikai absztrakt expresszionizmusról mindenképpen, illetve a graffitin belül a tegelés viszonyáról.
Nekem az a tapasztalatom az elmúlt évek alapján, hogy kérdeznek és nyitottak. Hagyománynak számít a Barcsai Nap történetében a Barcsai Galéria megnyitója is, ahol Ligeti Erika szobrász és éremművész alkotásai láthatóak január 27-től nem csak az iskolásoknak, de az oda érkező művészet kedvelőknek is. A Szentendre ma adását látták, maradjanak továbbra is velünk, hamarosan Művészváros című kulturális magazin műsorunk következik. Hírmagazinnal legközelebb hétfőn este 7 órakor jelentkezünk. Addig is visszakereshetik műsorainkat a tvszentendre.hu honlapon. Megköszönöm figyelmüket, viszontlátásra!